Kellemes időtöltés mindenkinek, már tudjuk, hogy egy Suzuki-t nézünk. Ez egy Suzuki Ignis 1300 köbcentis benzin motorja. Elmondhatjuk róla, hogy a japán gyártók olyan motort gyártottak, ami rendkívül csendes. Órami pontossággal ketyerészik ez az autó. Van benne ABS, amit én látok itt egy ABS, hogy egy új akkumulátor, amit saját kezülek szereltem bele, úgyhogy garanciás akkumulátor van benne. Az autó 2003 és 10. havi, ugye természetesen ez egy itthoni magyarországi forgalombahelyezési autó. Halványzöld, gyári hővédő zöld üvegekkel vannak ellátva. Az autó egy szép tiszta csomagtartó, 40-60-ba dönthető ülésekkel, és látjuk, hogy a kalaptartó szépen egybe van, és a gázrugó is fenntartja a tetejét, úgyhogy ez nagyon jó. Azt elmondhatjuk még róla, hogy vadonatúj, friss műszaki van rajta, tehát 2015, és decemberéig tart az autónak a műszaki vizsgája. Amint látják, ez egy szép szürke autó, karcmentes, abszolút horpadásmentes autót nézegetünk. A belsőről elmondhatjuk, hogy rendkívül jól mutat, nincs abszolút elhasználva az autónk. És ha belenézzünk ide az elejébe, azt is látjuk, hogy itt is ugyanúgy minden nagyon szép, gyönyörű kárpitozáson van a szerkezetnek. Állítható ugye a tükrünk jobbról balra, és az ablakunk is természetesen elől elektromosak. Állítható a fényszóró magasságunk, az autóban ugye szervokormány van, és nagyon kevés kilométeres ez az autó, 80.500 kilométeres a szerkezetünk. Mindkét gyári kulcsa ugye megvan, egyik infratávirányítású lehetőséggel van. Van bordkomputer, ugye kinti hőmérsékletmérőnk, gyári kazettás zene, illetve a fűtésünk itt van, illetve egy ötös váltó, és állítható magasságú ez a vezető oldali ülés, és a két légzsák benne ugye jobbra és balra. Na és akkor nézzük meg, hogy hogy indul a kis Suzuki Ignisünk. Nagyon szépen, rövid indítás után tökéletesen teszi a dolgát, szép piros műszerfal van, ez gyári természetesen. No hát ez lenne a kis Ignisünk, itt az M3 autóparkban, Budapesten vagyunk a 15. kerület, Szent Mihály út 90 számba. Jöjjenek el hozzánk, nézzük meg ezt az autót közelebbről is, a viszontlátásra!